Gyönyörű szép jó estét kívánok mindenkinek. Csodákkal teli estét szeretnék kívánni nektek. Nagyon örülök, hogy itt vagytok ma este újra. Olyan jó együtt teremteni, nem? Tök jó, hogy eljöttél, hoztad magad, azt az energialényt, aki te valójában vagy, akivel itt össze lehet kapaszkodni és egyé lehet válni. És amikor ezt tesszük, akkor közösen tudjuk teremteni az egészségünket. Ez szerintem egy csodálatos dolog. Na, hogy vagytok egyébként? Szabad beírni ide olyanokat, hogy tudjátok, hétfőn mindig szoktam kérdezni. Születésnap? Névnap, unokám születésnapja, gyerekem születésnapja, férjhez mentem, megnősültem, gyerekem ment férjhez, megnősült, unokám ment férjhez, megnősült. Bármilyen öröm, ami ért a napokban, azt megoszthatod velünk, itt most így az elején, hogy egy kicsit hangolódjunk a szeretetre, meg az örömre, mert az az igazság, hogy amikor te örülsz, akkor annak itt mi mindannyian tudunk örülni. Szóval ilyeneket beszabad most írni a chat ablakba. Azt is beszabad írni, hogyha most vagy itt először, mert annak is nagyon örülünk mi itt mindannyian, hiszen tudunk neked is energiát adni, meg te is tudsz nekünk. Szóval ez mindenképpen ilyen win-win helyzet. Győztes-győztes szituáció, amikor mindenki nyer azon, hogy itt vagy. Szóval, Gabriella, Dargó Gabriellának holnap lesz a szülinapja. Kedves Gabriella, akkor azt gondolom, hogy áldott boldog szülinapot kívánok, és azt kívánom, hogy minden legyen úgy, ahogy szeretnéd, és találd meg azt a valódi önmagad, aki bármit létre tud hozni az életében. Azt mondja az Edith, ha újjászületett a lelkem egy meditációban, az számít. Hát hogy ne számítana, hiszen találkoztál az igazi önmagaddal a meditációban, amit úgy is értékelsz, hogy újjászülettél, hát az mekkora dolog, az szerintem nagyobb dolog, mint egy szülinap, mint egy földi szülinap, mert ugye, hát az az igazság, hogy mi nem a testünk vagyunk, aminek a születésnapját ünnepeljük újra és újra, hanem mi annál sokkal több vagyunk, és amikor ezt felismerjük, hát az egy újjászületés. Amikor ezt úgy igazán. Tehát szerintem, kedves Edith, ennek nagyon örülünk. És legyen még ilyen sok élményed, azt kívánom. Csodás szülinapot akkor. Gyurgyik Márta tegnap láthatta a keresztlányát, nagy öröm volt biztos. Szeretet árad ilyenkor, öröm, hála, csupa olyan érzelmi állapot, amit akkor tudunk megtapasztalni, hogyha nem a testünként működünk. Andrea is jól van, tök jó. Nagy Kántó Péterné, új vagy itt. Örülünk nagyon, hogy itt vagy, kedves. És azt kívánom, hogy tapasztald meg ennek a csodás közösségnek a hatalmas, nagy felemelő energiáját. Mert ez egy nagyszerű dolog, hogy újra és újra ennyien itt együtt vagyunk. És
Na. Tudjátok, tényleg annyira jó, hogy hát, hogyha ezt felismertük, Szulomár Rózsa, új vagyok itt. Örülök, hogy itt lehetek. Mi is nagyon örülünk, kedves Rózsa, neked. És azt kívánom, hogy illatozzál itt közöttünk, és nyiladozzál, váljál egyre inkább önmagaddá. Akkor még szebb lesz ez a rózsa. Szóval, szóval az a nagy dolog, hogy ha felismerted azt, hogy nem a tested vagy, ha megtapasztaltad azt már néhányszor akár, amit Edith megtapasztalt, aki most úgy mondja, hogy ő most itt valószínűleg újjászületett, az azt jelenti, hogy igen, tehát, hogy rádöbbensz, hogy nem a tested vagy, hanem van egy felsőbb lényed, egy felsőbb éned, ami része ennek a csodálatos, teremtő univerzumnak, az isteni energiának. És amikor ezzel össze tudsz kapcsolódni, akkor az egy olyan csoda élmény, hogy azt gondolod, hogy újjászülettél. És ebben az a jó, hogyha a tested betegséggel küszködik is, netán lehet, hogy itt a fizikai síkon nincs rá megoldás, mert bizony nagyon sok olyan betegség van, ami hát az orvostudomány szerint nem megoldható. Létezik egy másik sík, amikor mi fel tudunk hangolódni a valódi önmagunkra, akkor az a helyzet, hogy energiaként képesek vagyunk átírni azt az energiamezőt, ami körülvesz minket, ami hibás azáltal, hogy a mi rögzült gondolatainkkal beleragadunk a problémákba, aggódunk, félünk különböző szituációktól, és egyszerűen programozzuk magunkat arra, hogy betegek legyünk. De amikor ebből ki tudunk lépni, mert rájöttünk, hogy nem a testünk vagyunk, akkor egész egyszerűen egy teljesen tiszta energiával felül tudjuk írni ezt a kódolt, programozott energiát, ami alapján a sejtjeink működnek. Ezért tudnak megtörténni gyógyulások, ilyen spontán gyógyulások, amiből elég sok van manapság. Szóval ma is ezt fogjuk csinálni. Mi a lényeg? Az a lényeg, hogy függetlenül attól, hogy a tested, aki nem te vagy, igaz? Te több vagy, mint a tested. És szeretném ezt hangsúlyozni. Lehet, hogy a tested pillanatnyilag produkál bizonyos tüneteket, de létezik ebben a végtelen energiamezőben végtelen lehetőség veled kapcsolatban is. Minden a fizikai valóságban először energiaként jött létre. Leginkább a gondolatainkkal hangolódtunk rá különböző lehetőségekre, és ezáltal megjelent a fizikai valóságban. Most azt fogjuk tenni, hogy az egészséges állapotunkra fogunk hangolódni, és amikor erre helyezzük a figyelmünket, és ezt érezzük előre ezt az egészséges állapotot, akkor az azt jelenti, hogy sugárzunk ki egy elektromágneses hullámot, amivel rá tudunk hangolódni erre az egészséges állapotra, és ezt megtesszük, ráadásul itt együtt ennyien, akkor azt nagyon komolyan felerősítjük, és be tudjuk hívni a fizikai valóságba. És most azt is kérem tőletek egyébként, hogyha itt van kedvetek, a csetablakban, hogy felhangolódjunk erre az egészséges állapotunkra. Azt szeretném kérni, hogy írjuk le az egészséges állapotunkat, amire szeretnénk hangolódni. Tehát nem azt kérem, hogy azt írd le, hogy milyen beteg a tested, hanem
azt írd le, hogy mi az az egészséges állapot, amire rá fogsz hangolódni ma este. Jó, tehát hogy itt lássuk egymásnak is ezt meg a figyelmeddel, meg ezzel, hogy ezt kinyilvánítod a többiek előtt, ezzel azt kommunikálod az univerzumnak, hogy te látod az egészséges állapotodat. Tehát csak egy példa, hogyha a testednek mondjuk ízületi problémái vannak, akkor jelen időben azt szeretném, ha azt írnád ide, hogy teljesen egészségesek az ízületeim, és könnyedén mozgok. Könnyedén mozgatom a kezem, könnyedén mozgatom a lábam. Tehát ahogy elképzeled az egészséges állapotodat jelen időben, mert ez most létezik. És hangolódj rá. Képzeld el, hogy hogyan éreznéd magad, ha ez már itt a fizikai valóságban is megtörtént volna. Az érzelmeinkkel tudjuk azt a frekvenciát sugározni, ami maga ez az egészséges állapot. Ha ezt tesszük, akkor képesek vagyunk felerősíteni ezt az állapotot. Jó? Teljesen egészséges a gerincem és a körülötte lévő izmok, inak, szalagok. Na, ez az, kedves László. Happy vagyok és tökéletes. Nikolett, nagyon örülök neki. Szóval, kijelentő mondatba, egészséges állapotokat, hogy néz ki jelen időben a te egészséges állapotod? Ezt kérem rövid mondatokban megfogalmazni. Teljesen egészséges a szemem. Erre fogsz hangolódni, igaz? Jó a vérnyomásom, rendben van a ritmusom, nagyon jól érzem magam. Ez az az állapot, amire hangolódsz. Egészségesek az ízületeim, jövök, megyek, vidám. Hogy érzem magam? Vidám vagyok. Ez az. Nem dohányzó ember vagyok, de jó, úgy látom, valaki elhagyja a cigarettát. Egészséges a szívem. Tökéletesen jól érzem magam, könnyedén mozgok, vidám vagyok. Egészséges a hasnyálmirigyem. Ez az. Minden sejtem, szövetem, szerven koherensen működik. Amikor ez van, akkor minden rendben van. És akkor, amikor egyre többet tudsz energiaként élni, akkor ezt a koherens energiát sugárzod, és egyszerűen felülírja az esetleges káoszos helyzetet a testedben. Egészséges a hátgerincem, ízületeim. Fájdalom nélkül tudok mozogni. Egészségesek az ízületeim. Érzitek? Érzitek azt, hogy lehet, hogy ez így elsőre furcsa, mert ugye hozzá vagyunk szokva, hogy a testünk vagyunk. Ez egy csapda helyzet. Tehát az összes gondolatunk, tapasztalatunk, a múltunk azt kommunikálja, hogy mi a testünk vagyunk, és így jártunk, hogy megbetegedtünk. De nem, nem mi. És létezik egy egészséges állapot, amire rá tudunk hangolódni, és ezt újra és újra megtesszük, akkor az a jó hírem, hogy nem vered át magad. Mert ez az igazság. Minden ebben a fizikai valóságban először energia volt. Ezt ma már a tudomány is bizonyítja. Tök jó, hogy ilyen egészségesek vagytok. Ez az boldog, nyugodt, kiegyensúlyozott Reni vagyok. De jó. Szuper, nagyon jó látni ezeket, kedves hölgyeim és uraim.
Szilvia, őze Szilvia, nem vagyok allergiás, ezt hogy lehet pozitív mondatban foglalni? Bármit pozitívan reagál a szervezetem, bármire pozitívan reagál a szervezetem, például bármilyen allergizáló dologra pozitívan reagál a szervezetem. Élvezem, hogy bármilyen allergén környezetben egészséges vagyok. Ilyeneket lehet hangolódni. Fürge a mozgásom, boldog vagyok. De jó, Erzsike. Szuper. Jól működik az emésztőrendszerem. Így van. Ahogy ezt leírtad, érzed, hogy ez mennyivel másabb érzés, mint amikor elkezdesz panaszkodni? Egyszerűen az van, hogy amikor panaszkodunk, hogy milyen problémáink vannak, azonnal elkezdenek negatív hormonok termelődni a testünkbe, és egyszerűen rosszul érezzük magunkat, és mit sugárzunk ki egy alacsony frekvenciás rezgést negatív gondolatokkal, és teremtjük a beteg testünket. Ezt tesszük. Akkor, amikor megfogalmazod az egészséges állapotodat, és képes vagy úgy megfogalmazni, hogy azt mondod, hogy na de ez igaz, tehát most lehet, hogy itt a fizikai valóságban még nem érzem, de tényleg én nem a testem vagyok, én energia vagyok, én része vagyok ennek az energiamezőnek, ennek az isteni energiának, forrásnak, nevezzük bárhogy. És létezik ez az egészséges állapot energiaként. A dolgom, hogy erre hangolódjak. Az a fantasztikus dolog, hogyha ezt megteszed, akkor eleve jól érzed magad. Tehát, hogyha ezt el tudod hinni, és azért kell ezt gyakorolni újra-újra, hogy ezt el tud hinni, mert amikor megvan ez a hited, a hit a reménylet dolgok valósága. A nem látott dolgokról való meggyőződés. Tehát elhiszed, hogy ez valóság. Akkor érzed is ezt, hogy ez milyen érzés, és akkor hangolódsz. Ez olyan, mint amikor a rádiót tekered rá a bizonyos csatornára, amit szeretnél fogni a rádióval. Na, hát nagyon örülök, hogy rengeteg egészség létezik. Na most erre fogunk hangolódni ebben a meditációban, így együtt is. Tehát azt fogjuk tenni, hogy a meditációban ugye ráhangolódunk az energia mezőre, erre az isteni energiára. Tehát először is levesszük a figyelmünket a fizikai valóságról, mert nem ott teremtünk, igaz? Tehát az energia mezőben fogjuk létrehozni ezt az egészséges állapotot, amit ide beírtál, és erre fogod helyezni a figyelmed, meg ezt fogod érezni. És levesszük a problémákról a figyelmünket, a gondolatainkat, mindent, a jövőbeli aggodalmakról, és egyszerűen, ha ezt tesszük egyébként, tehát egyszerűen nem ragadunk a múltba, nem vetítjük ki magunkat a jövőbe, akkor a jelenben vagyunk, hát akkor ide jövünk a jelenbe. A jelen pillanatban van egy ajtó, amin ha belépünk, akkor kapcsolódni tudunk a felsőbb önmagunkhoz, ehhez a tiszta energia lényhez, aki képes arra, hogy ráhangolódjon még tisztábban erre a valóságra, erre az egészséges állapotra. Tehát ezt fogjuk tenni a meditációban. Elkezdjük érzékelni körülöttünk ezt az isteni energiát, ezt a teremtő energiát, ezt a végtelent, ezt, ahol végtelen lehetőség létezik. A csoda birodalmát, és amikor ezt érzékeljük, nem a szemünkkel, nem az órunkkal, nem a fülünkkel, hanem a tudatunkkal érzékeljük. Képesek vagyunk érzékelni, mi magunk is ugye az energialények vagyunk.
Különösen, ha tudatosítod magadban, hogy több vagy a testednél, hogy te egy energia vagy, akkor képes vagy összekapcsolódni ezzel az isteni energiával. És azt fogjuk tenni, hogy rá fogjuk helyezni a figyelmünket az energia központjainkra is, ugye a testünkben vannak energia központok. Ebben a meditációban három darab energia központra tesszük a figyelmünket, hogy még inkább képesek legyünk energiává válni. Egyes energia központ az altestünkben, a gát körüli területen helyezkedik el. Erre fogjuk a figyelmünket helyezni. Ahova figyelmet helyezed, oda áramoltad az energiát. Tehát növeled ezt az energiát ezáltal. Négyes központra fogjuk helyezni a figyelmünket, ez a szívünk, a mellkasunk közepe. Ezt fogjuk növelni, majd a hatos központunkra, ami a fejünk hátuljánál van, a torkunk felett, szemünkkel egy magasságban, ott van a hatos energia központunk, ahol a tobozmirigy van, a harmadik szemnek is mondják, és ezekre fogjuk ráhelyezni a figyelmünket. Ezzel még inkább energiává válunk. Elkezdjük fel növelni, megnövelni az energiavalónkat, és összehangolódunk, ráhangolódunk erre a végtelen energiára, a szeretetre, mert ez maga a szeretet, és így együtt mi 160-an összekapcsolódunk, mert az energiamezőben, amikor sikerül kimennünk, amit ugye az Edith írt, hogy ő újjászületett neki, volt egy ilyen nagy kapcsolódása tegnap, amikor ezt tesszük, akkor ott nincs idő, nincs tér, tehát az azt jelenti, hogy teljesen egyé válunk. És ebben a csodás nagy energiában ráhelyezzük a figyelmünket az egészséges állapotunkra. Tudjátok, tehát arra, hogy ott létezik ez az egészséges állapot. És ahogy ezt tesszük, ezt a megnövelt, ugye ezt együtt megnöveljük, ezt az egészséges állapotot, ez egy koherens rezgés, egy tiszta energia. És ezt a rezgést, ezt elkezdjük küldeni egymásnak oda-vissza. Küldöm neked, te küldöd nekem, én küldöm mindenkinek, ők küldik nekem 160-an, lassan 170-en. Szóval mit szóltok hozzá, hogy ezt egyszerűen felerősítjük, és egyszerűen elfogadjuk, miközben küldjük, közben elfogadjuk, hogy mi is kapjuk ezt a csodálatos energiát. És amikor erőteljes a hited, és fogadod ezt, és küldöd ezt az energiát, ugye ez oda-vissza megy, azonnal kapod is vissza, akkor csodák történhetnek. Egész egyszerűen az történik, hogy felül íródik. Ezáltal a koherens, rendezett rezgés, tiszta rezgés által a te testednek a bizonyos káoszos rezgése. Szóval ezt fogjuk tenni. Még be lehet írni azt, amit Orsolya idejét, hogy köszönöm az energiátokat, így előre, hogy a hála állapotára is ezáltal rá tudunk hangolódni. Még ha van kedvetek, ezt is beírhatjátok ide, hogy köszönöm az energiátokat, köszönöm, hogy velem vagytok. Köszönöm, hogy együtt teremtjük az egészséget. És akkor semmi akadálya nem lesz annak, hogy elkezdjünk ráhangolódni erre a valóságra, és összekapcsolódjunk energiaként, a felsőbb lényünkként, a felsőbb lényünkre, ahol egyek vagyunk az egységre, a mindenségre, a csodára, a szeretetre, az örömre, a hálára. Ha ezt tesszük, akkor egyszerűen megváltozik minden a fizikai valóságban. Ez a megoldás a fizikai nehézségeinkre. És csoda, hogy itt vagy, csoda, hogy itt vagytok, és képesek vagyunk egyé válni az energiamezőben. Jó, azt kérem tőled, hogy kapcsold le nyugodtan a villanyt,
nem lesz szükséged rá, egyszerűen kényelmesen helyezkedj el, és vedd le a figyelmed mindenről, ami volt ma, ami volt tegnap, ami a múltadban volt, ahol leragadt a figyelmed, egyszerűen hozd vissza ide a gondolataidat, jelen pillanat kapujába, a jövőből is hozd ide a gondolataidat. Ha vannak aggodalmaid, akár a tested állapotával kapcsolatban, akár bármivel kapcsolatban, most ezt kapcsolt ki. Most az a dolgunk, hogy felhangolódjunk a valódi önmagunkra, a felsőbb önmagunkra, az energia valónkra, azáltal, hogy belépünk az energia mezőbe a jelen pillanat kapuján. Gyere a teljes figyelmeddel. Gyere, hangolódjunk rá együtt. Erre a csodálatos, isteni teremtő energiára, ahol minden lehetőség létezik. Létezik a te egészséges állapotod is, és mindannyiunk egészséges állapota. Ülj egyenesen, és hunyd be a szemed.